Gyertek velem, fussunk egyet a tengerparton. Egész éjjel esett az eső. Reggel körülbelül 2 órát vártam, hogy elálljon és el tudjak jönni futni. Május eleje van, és egymás után köröznek a ciklonok a fejünk felett. Üdv Új-Zélandon, ez itt az északi sziget! Sziasztok, Eszti vagyok, jelenleg Új-Zélandon a lakóautómban élek, és 1 évig maradok egy Working Holiday vízummal. Majd egy későbbi videóban részletesen is bemutatom nektek a lakóautót, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, hogy milyen a hálószobám, a konyhám, a fürdőszobám, amit nem használok, akkor iratkozzatok fel itt, erre a gombra, vagy a feliratkozás, illetve a subscribe gombra kattintva. Ezer hála és köszönet minden feliratkozónak. El sem tudjátok képzelni, mennyire örülök minden egyes új feliratkozásnak. Az előző videókban Indonéziáról és Ausztráliáról meséltem nektek, ezzel a videóval pedig megkezdődnek új-zélandi kalandjaim. Az Aucklandbe érkezésemet követően rögtön el is mentem egy Dua Lipa koncertre, ami fantasztikusan jó volt. Dua Lipa nagyon oda tette magát, ennél jobban nem is kezdődhetett volna a Working Holiday évem. Ezután pedig belevetettem magamat az első hét tennivalóiba, ugyanis ha Új-Zélandon dolgozni akartok, akkor van néhány papír, amit el kell intéznetek. Először is rendelkeznetek kell itteni adószámmal, ez az IRD number, amit nagyon egyszerűen online meg lehet igényelni. Az igénylést elvileg már az Új-Zélandba érkezés előtt el lehet kezdeni, azonban sokkal egyszerűbb és gyorsabb, hogyha azután igénylitek, hogy már megérkeztetek az országba. Ehhez azonban szükség van új-zélandi lakcímigazolásra, azaz proof of addressre, amit a hostelek általában ki szoktak állítani, viszont erre nagyon figyeljetek az első szállások foglalásakor, hogy olyan szállást választatok, ahol adnak ilyen lakcímigazolást. Az aucklandi hostelt, ahol én az első napokban megszálltam, ebből a szempontból csak ajánlani tudom, a nevét megtaláljátok lent a leírásban. Ezután tudtok új-zélandi bankszámlát és bankkártyát igényelni, többféle bank közül választhattok, a legnépszerűbb az ANZ és a BNZ. Én azonban egy másik bankot választottam, az ASB-nél nyitottam számlát. Ezt a bankot ajánlotta a srác, akivel az első héten randiztam, ő azonban a második héten eléggé felidegesített, úgyhogy ne is beszéljünk róla. Elvileg a bankszámlanyitást is el tudjátok kezdeni már külföldről. Engem azonban nem hajtott a tatár, és ezt teljesen feleslegesnek tartottam, és az ASB-nél nagyon könnyen és gyorsan online meg tudtam nyitni a számlámat. Nekem eddig nem volt velük semmi bajom, csak ajánlani tudom. A lakcímigazolás rész egy kicsit trükkös volt ugyan, mert külön leírták, hogy hostel által kiállított lakcímigazolást nem fogadnak el, úgyhogy végül egy olyan PDF-et töltöttem fel igazolásként, amit az adóhatóság állított ki az adószámomról, és amelyen szerepel a hostel címe is, ahol megszálltam, ugyanis bármilyen papírt elfogad a bank az adóhatóságtól. A bankkártyát pedig simán körülbelül 10 napon belül kiküldték a hostel címére. A nagy többséghez hasonlóan én is minél hamarabb szerettem volna autót venni. Előtte azonban nagyon szerettem volna egy picit a vezetést gyakorolni, ugyanis a jogsim megszerzése, azaz 2022 óta gyakorlatilag nulla tapasztalatom volt vezetés terén. Ráadásul itt Új-Zélandon az út bal oldalán vezetnek, a kormány pedig jobb oldalon található, úgyhogy jobbra-balra kanyarodni, a körforgalomba belépni, elsőre egy kicsit zavaró lehet, fogalmazunk így. Szerencsére egy itt élő, nagyon kedves magyar lány, Reni, megengedte, hogy gyakoroljak vezetni az autójával, ami egy átalakított camperben, egy Toyota Hiace. A videó készítésekor egyébként Reni pont árulja az autóját, úgyhogy ha egy megbízható camperben kerestek Auckland környékén, akkor nézzetek rá a Roadrunnerre, ezt a linket is betettem ide a leírásba. Ezeket a nem hivatalos vezetésleckéket kirándulásokkal kombináltuk. Elmentünk néhány klassz helyre Auckland környékén. A vezetés maga nem ment olyan nagyon borzalmasan, mint amire számítottam. Igazából sokkal gyorsabban belejöttem, mint ahogy azt vártam. Ráadásul előtte Indonéziában és Ausztráliában is már azért próbáltam az agyamat átállítani. Ezekben az országokban is az út bal oldalán vezetnek. Én az első hetet Aucklandben, hostelben és Airbnb-ben töltöttem. Viszont, ha nem szeretnétek a szállásra sok pénzt kiadni, akkor nagyon ajánlom, highly recommended, hogy még az Új-Zélandba érkezés előtt nézzetek ki valamilyen önkéntes lehetőséget, valami olyan helyet, ahol napi néhány óra munkáért cserébe ingyen meg tudtok szállni. Nagyon sok önkéntes lehetőség van farmokon, de jogatáborban is önkénteskedhettek. Én a második héttől kezdve kutyaszitterkedtem, ezt is nagyon tudom ajánlani. A house-szitterkedés azt jelenti, hogy amíg a ház lakói távol vannak, például elmennek nyaralni, akkor a házra vagy az ott élő háziállatokra ti vigyáztok, ti gondoskodtok róla, esetleg öntözitek a növényeket, vagy gondozzátok a kertet. Ez szerintem egy nagyon jó lehetőség nem csak egyedülállóknak, hanem pároknak is, hogy egy kényelmes házban nagyon sokszor egy tök jó helyen töltsenek el néhány napot, esetleg néhány hetet. Ez ugyan nem teljesen ingyenes, ugyanis az oldalakra, ahol ilyen lehetőségeket tudtok találni, a regisztráció általában pénzbe kerül, ez azonban néhány nap house-sitterkedés után behozza az árát. Például a Kiwi House Sitters, ahol új-zélandi házak között tudtok keresgélni, és amit én is használok, illetve a Trusted House Sitters, ami egy nemzetközi felület, és amivel nekem semmi tapasztalatom nincsen, illetve természetesen erre is vannak Facebook csoportok, ugyanúgy, ahogy az önkéntes
lehetőségekre, woofingra. Legalább egy hétig kerestem kutyaszitter helyeket. A legtöbb helyről elutasítottak, végül aztán találtam egy helyet, ahol szeretettel vártak, és ahol nem csak nagyon-nagyon aranyos kutyák fogadtak, de a ház is gyönyörű helyen volt, szép, nagy és kényelmes volt. Továbbá a kutyatulaj házaspárnak voltak lakótársai is, akik teljes állásban dolgoztak és nem tudtak a kutyákra figyelni, viszont nagyon jó fejek és segítőkészek voltak, úgyhogy ha bármikor szükségem volt valamire, akkor nyugodtan tudtam hozzájuk fordulni. Kutyasétáltatások és simogatások közben ugyanis én már nagy erőkkel kutattam a megfelelő autó után. És amikor kinéztem az autót, amit végül meg is vettem, akkor az egyik lakótársat kértem meg, hogy legyen kedves és jöjjön el velem megnézni az autót, amelyet másnap egy szintén nagyon kedves magyar lány, Lili segített elhozni. Ugyanis át kellett vezetnem az egész városon, amire én még egyáltalán nem voltam felkészülve, hogy egyedül véghez vigyem. Lili azonban nagyon kedvesen és önfeláldozóan nem csak érzelmi támogatást nyújtott, hanem navigálni is segített. Fun fact, még 5 percet sem vezettem, de már ellenőriztek a rendőrök. Na nem csak engem, hanem nagyon sok másik sofőrt is. Valamiért azon az útszakaszon pont akkor úgy döntöttek, hogy nekiállnak alkoholtesztet végeztetni. Annak ellenére, hogy évek óta abszinens vagyok, azaz nem iszok alkoholt, egy kicsit izgultam, de végül átmentem a tesztem. Oakland egy elég nagy város, ahol főleg, hogyha nagy a forgalom, akkor egy kicsit azért stresszes vezetni, de én néhány nap alatt eléggé belejöttem. Ha nekem sikerült, akkor nektek is sikerülni fog. Megérkeztek Új-Zélandba és lakóautót szeretnétek venni, mikre kell odafigyelni. Első számú szabály, senkiben nem lehet megbízni. Új-Zélandon viszonylag könnyen és olcsón lehet autóhoz, illetve lakóautóhoz jutni. Hosszú távon sokkal jobban megéri autót venni, mint bérelni. Új-Zélandra pedig nagyon sok turista érkezik, aki legalább 3 hónapra vagy egy évre is itt marad az országban, és mivel nagyon sok a látnivaló, és nagyon rossz a tömegközlekedés infrastruktúrája, ezért azt kell, hogy mondjam, hogy autó nélkül nagyon nehezen boldogul az ember. Nagyon nehezen lehet eljutni a látnivalókhoz. Ezért nagyon ajánlom, hogyha már néhány hónapot az országban maradtok, akkor mindenképpen vegyetek autót. Pont ezért viszont nagyon pörög az autópiac, és nem csak hivatalos kereskedőktől, hanem magánszemélyektől is nagyon könnyen tudtok vásárolni. A legtöbb autó az északi szigeten, Aucklandben, illetve a déli szigeten, Christchurchben cserél gazdát. Facebook Marketplace-en, illetve különböző Facebook csoportokban, Campervan Buy and Sell, nagyon sok autó közül tudtok választani. Új-zélandi ősszel és télen, azaz körülbelül áprilistól júliusig sokkal olcsóbb autót venni. Ugyanis a legtöbben tavasszal, nyár elején érkeznek, és ilyenkor nagyon felmennek az árak. Áprilistól azonban már viszonylag jó áron tudtok autókat találni. Viszont, hogyha itteni télen is az autótokban akartok aludni, akkor nagyon fontos, hogy szigetelve legyen az autó, különben jó eséllyel meg fogtok fagyni. Jó, ha nem is fagytok meg, de nagyon fogtok fázni. Főleg a déli szigeten, ahol tényleg nagyon hideg tud lenni, de azért az északi szigeten is jobb, hogyha legalább valamennyire szigetelt autóban alszatok. Mivel a legtöbb autót utazók adják el, akik elhagyják az országot, és csak meg szeretnének válni az autótól, ezért simán a szemetekbe hazudnak mindenfélét az autó állapotáról. Ha kinéztek egy autót, és biztosra akartok menni, hogy az jó állapotban van, akkor mindenképpen vigyétek el egy általatok, tehát nem az eladó által kiválasztott szervizbe, ahol végeznek pre-purchase checket. Ez egy Új-Zélandon nagyon gyakori eljárás. Az autó hivatalos vásárlás előtti átnézése, hogy tényleg minden rendben van-e az autóval, és megéri azt az árat, amit az eladó kínál érte. Erre előre időpontot kell foglalni, az ára körülbelül $200. Story time! Mivel, mint már említettem, nekem eleinte gondjaim voltak a vezetéssel, ezért nem is igazán mertem elvinni a kinézett autókat sehova, hanem próbáltam olyan autót választani, ami ránézésre elég jó állapotban volt ahhoz, hogy enélkül a pre-purchase check nélkül megvegyem, valamint az eladó párban is megbíztam annyira, hogy elhittem nekik, hogy semmi gond nincs az autóval. Nem csak azért bíztam meg bennük, mert nagyon szimpatikusak voltak, hanem mert a számlák alapján az eladás előtt néhány héttel vitték el az autót szervizbe, ahol jó sok pénzt el is költöttek. De hiába mégiscsak egy 2001-es Toyota Hiace-ről beszélünk, elkerülhetetlen volt, hogy előbb-utóbb fel ne üsse a fejét valami probléma. Egyik nap egyszerűen nem indult az autó, vagyis beindult, de a gyújtás nem ment át, szóval nem az aksival volt a probléma. Az volt a nagy mázlim, hogy nem egyedül voltam a semmi közepén, még a kutyatulaj házaspárnál laktam, ők ugyan már visszajöttek a nyaralásból, de megengedték, hogy még egy kicsit náluk maradjak. Ők hívtak ki egy szerelőt az AA-től, ami egy hatalmas biztosítótársaság, és ha autót vesztek, akkor a legelső dolgotok legyen, hogy megkötitek náluk a Third Party Theft and Fire csomagot. Mindenképpen kössetek náluk
csinálok biztosítást a szélvédőre is, és ami még fontos, ne a saját káratokon, hanem az én példámból tanuljatok, hogy a biztosítás megkötésével egy időben vásároljatok egy éves tagságot is az AA-nél. Ebben benne van a Roadside Assistance, amire nekem is szükségem volt a biztosítás megkötése után 2 nappal. Tehát amikor nem tudtam elindítani az autót, akkor elvileg már biztosítva volt, viszont a tagsági kártyám még nem érkezett meg. Ezért volt hatalmas mázli, hogy ott volt a kutyatulajgazdi, aki nagyon kedvesen megengedte, hogy az ő tagsági számával hívjuk ki a szerelőt. A szerelő szerencsére nagyon értett a Toyotákhoz, és felfedezte, hogy az egyik alkatrész, ami magyarul szerintem az elosztó sapka, annak a rotorja volt félig megrosdásodva, és ezért nem ment át rajta a gyújtás. Ezt ő kitisztította, és utána már be tudtuk indítani az autót, de ezt az alkatrészt nyilván ki kellett cserélnem, ami nem csak pénzbe került, hanem legalább egy hetet vártam arra, hogy megérkezzen az alkatrész. Igazából fogalmam sincs, hogy ezt a hibát egy pre-purchase checken észrevették volna-e. Nem tudom, hogy mennyire alaposan nézik át az autót, de nekem is azt tanácsolták, és én ugyan nem fogadtam meg, de most én is azt tanácsolom nektek, hogy mindenképpen vigyétek el az autót még vásárlás előtt egy pre-purchase checkre. Ezen kívül figyeljetek oda, hogy az autónak, amit megvásárolni készültök, legyen friss műszakia, ez angolul a WOF, azaz Warrant of Fitness. Igyekezzetek 2000 utáni autót vásárolni, ezeknek ugyanis csak évente, a 2000 előtti autóknak viszont fél évente van szüksége műszakira. Hasznos, ha az autó friss forgalmival, azaz registrationnel rendelkezik, ezt azonban viszonylag könnyen, és nem is olyan drágán ti magatok is meg tudjátok újítani. Ez annyira nem problematikus, mint a műszaki. Maximum 12 hónapra tudjátok megújítani, vagy online, és akkor kiküldik a címetekre, vagy besétáltok egy olyan postára, ahol csinálnak forgalmi újítást, vigyázzatok, mert nem minden posta csinál ilyet. És ott nektek helyben kinyomtatják a matricát. A Gergácék a világ körül blog szerzőpárosa nagyon jó bejegyzést írt az új-zélandi lakóautóvásárlás témában, ezt a linket is beteszem nektek ide a leírásba. Ha nem sima autót, hanem lakóautót vesztek, akkor az egyik legfontosabb dolog, amire figyelnetek kell, az a Self-Containment Certificate, amelyet azok a járművek kapnak, amelyek megfelelnek az új-zélandi szabad kempingezés követelményeinek. Az bizonyítja, hogy az autó úgymond önállátó, azaz van benne rögzített WC, fedéllel rendelkező kuka, valamint mosogató, hozzácsatlakoztatott tiszta és használt víztartállyal. Eddig kevésbé szigorúak voltak a követelmények, és a megfelelőséget eddig egy kék matrica jelezte. 2025. június 7-től azonban ezek az új követelmények lépnek érvénybe, amelyet egy zöld matrica jelez. Úgyhogy ha szabad kempingezni szeretnétek a lakóautótokkal, akkor nagyon figyeljetek oda, hogy érvényes zöld matricával rendelkezzem. Ha enélkül a matrica nélkül szabad kempingeztek valahol, és rajta kapnak titeket, akkor több $100 bírságot fizethettek. De akkor is megbírságolnak, hogyha a lakóautótokkal hiába van zöld matricája, olyan helyen töltitek az éjszakát, ahol tiltott a szabad kempingezés. Ezekre a helyekre szerencsére általában tábla hívja fel a figyelmet, úgyhogy jól nézzetek körül, mielőtt leparkoltok valahol. Ha valaki azzal a dumával akarja nektek eladni a kék matricás autóját, hogy az autó teljesen készen áll a zöld matrica megszerzésére, könnyen és egyszerűen át lehet konvertálni, ne higgyetek neki. Vagy legalább ne higgyetek neki vakon. Nagyon ajánlom, hogy vagy kérdezzetek meg valaki nagyon hozzáértőt, vagy vigyétek el egy olyan műhelybe, ahol az ilyen változtatásokat elvégzik, és meg tudják nektek mondani, hogy egyáltalán elvégezhetőek-e a szükséges változtatások, és ha igen, mennyibe fog kerülni. Az én autómnak, amikor megvettem, csak egy lejárt kék matricája volt. Az eladópáros állította, hogy körülbelül $350 fog kerülni a zöld matrica megszerzése, amiért végül csak azért 1000 és nem $1400 fizettem, mert egy olcsóbb helyre vittem végül. Szerencsére a srácok voltak olyan rendesek, és kifizették a teljes összeget a megállapodásunknak megfelelően. Miközben a szerelő felkészítette az autót, hogy megfeleljen a szabad kempingezés új követelményeinek, illetve amíg vártuk az új alkatrész megérkezését. Addig René és én elmentünk a Coromandel-félszigetre egy hosszú hétvégére Roadrunnerrel. A Coromandel-félsziget az északi sziget egyik leggyönyörűbb helye, nagyon sokan jönnek ide kirándulni. Szebbnél szebb parton kempingeztünk, gyönyörű kilátókba másztunk fel, és még a félsziget csücskébe is eljutottunk nagy nehezen. Itt farmokon kívül csak néhány kempinghely található, ahová hosszú, kanyargós földutak vezetnek. Azonban Roadrunner és René is nagyon ügyesen helytáltak még éjjel is, úgyhogy szerencsésen megérkeztünk. Még nem tudtuk, hogy az igazi kihívással csak ez után kell majd szembesülnünk. Ahogy leszállt az éj, ezek a legyek támadásnak vettek minket alá. Ráadásul, mivel nagyon ügyesen résnyire nyitva hagytam az egyik ablakot, az autóba is beszökött néhány, nem győztük őket agyoncsapdosni. Mi Renével rengeteg szép helyen megálltunk, de a leghíresebb látnivalókat pont kihagytuk. Nem csináltuk meg például a Pinnacles túrát, és végül a nem túl szép idő és a hatalmas tömeg miatt a Cathedral Cove nevű híres parti sziklaformációhoz sem kirándultunk el. Úgyhogy ezekre a helyekre még vissza kell jönni egy kicsit naposabb időben, meg amikor kevesebben vannak. Mi ugyanis április 25-e környékén jártunk a félszigeten, ez az Anzac Day. Ez egy munkaszüneti nap, minden ausztrál és
új-zélandi emberről megemlékeznek, aki meghalt valamilyen háborúban. Ilyenkor az új-zélandiak előszeretettel mozdulnak ki és kirándulnak valahová az országban. Rengetegen voltak a Hot Water Beach melletti kempingen is, ahol mi is megszálltunk. Ez a strand arról híres, hogy a homokba leásva természetes meleg vizet lehet találni. Így közvetlenül a tengerparton nagyon kellemes, meleg, már-már forró vízben tudtok pancsikolni. A melegvizes lelőhelyek azonban csak az Apály előtti és utáni 2 órában érhetőek el. És amikor mi itt voltunk, akkor pont éjjel volt Apály, ezért a sötétben kellett nekiállnunk ásni. Mivel fogalmunk sem volt, hogy pontosan merre ássunk, és alig voltak ott rajtunk kívül, ezért nem hogy meleg, de még langyos vizet sem találtunk. Én meg úgy ítéltem meg a helyzetet, hogy ez az élmény nem éri meg a befektetett munkát, úgyhogy elég hamar fel is adtuk a próbálkozást. De a part felé sétálva legalább látunk néhány világító férget, amelyek bioluminescencián keresztül világítanak éjjel, és itt Új-Zélandon nagyon híresek. És ne aggódjatok, később találtam egy másik melegvizes partot, ahol napközben tudtam ásatásokat végezni, és sikerrel is jártam. Erről majd a következő videóban fogok nektek beszámolni. Miután elkészült az autóm, első utam egy fizetett kempinghelyre vezetett. Aucklandtől nem messze a nyugati parton, Murivájon. Itt ugyanis nem volt szabad kempingezésre lehetőség, viszont nagyon szerettem volna ide jönni egy kicsit szörfözni. A szörfözésen kívül sokat kirándultam, számos vízesést megnéztem, és néhány vízesésben még fürödtem is. A víz elég hideg volt, de azért meg lehetett szokni, eléggé frissítő volt az élmény, azt kell, hogy mondjam. Muriváj és Piha partja híresen jó a szörfözésre, az ide vezető út azonban nagyon keskeny és kanyargós. És amikor éjjel, esőben, ködben, ráadásul forgalomban kellett ezeken az utakon vezetnem a camperment, akkor eldöntöttem, hogy ide én többet nem jövök vissza. Gyakorlásnak azonban nagyon jó volt. Muriváj ezen kívül még egy dologról híres. Itt található ugyanis egy nagy szulaféle kolónia. Angolul ezt a madarat gannetnek nevezik, magyarul fogalmam sincs, hogy mi a neve. De nagyon szépek. Nyáron itt költenek, télen pedig elrepülnek, úgyhogy április végén nagy szerencsém volt, hogy sikerült még néhányat megpillantanom. Ezután eltöltöttem az első 2 vadkempinges éjszakámat Aucklandtől délre, szintén a nyugati parton, egy nagyon szép, de vad, hosszú, fekete homokos tengerparton. Itt ugyan nem lehetett szörfözni, és egy piknikasztalon meg egy zuhanyzón és WC-ken kívül nem volt semmi, de azért nem unatkoztam. Nagyon élveztem a békét, a csendet és a természet közelségét is. Így néz ki az első vadkempingezős napom Új-Zélandon, az északi szigeten. Ott száradnak a ruháim, amik egy kicsit eláztak az esőben. Gyertek, nézzétek meg a fürdőszobámat és a WC-met. Ezután még egy utolsó közös vadkempingezésre elmentünk Renivel, ezúttal Kiki a saját autójával. Ismét a parton kempingeztünk, és meglátogattunk egy nagyon szép vízesést is. Az utolsó együtt töltött napon pedig elmentünk egy közeli piacra, ahol Petiék már több mint 10 éve árulnak kürtös kalácsot. Isteni finom volt, mi 2 is betoltunk Renivel. Ha Aucklandbe látogatok, akkor meleg szívvel ajánlom őket. Instagramon is tudjátok követni őket, ezt a linket is beteszem nektek ide a leírásba. Ezek után elindultam délre a lakóautómban, ezúttal teljesen egyedül. Ha szeretnétek látni, hogy milyen kalandokba keveredtünk ketten az egyelőre név nélküli autómmal, elárulom nektek, nagyon sok lesz benne a vizes hely. Akkor kérlek, iratkozzatok fel a csatornára erre a gombra, vagy a feliratkozás, illetve a subscribe gombra kattintva. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem tudtam néhány hasznos információval szolgálni. Várlak titeket a legközelebbi videóban, legyen nagyon szép napotok, sziasztok!